Megérkeztünk, itt vagyunk. Most kéne fogni egy taxit. A transferünk az itt hagyott, nem jött utánunk, úgyhogy vagy Uber, vagy taxi lesz, majd meglátjuk. Jó estét! Hogyha neked is jó estét, megérkeztünk. Megérkeztünk Kairóba, itt vagyunk. Hát a transferünk az baszott utánunk jönni, szépen magyarul, úgyhogy elkeresünk egy taxit. De most már úton vagyunk a hotelba, úgyhogy majd ott találkozunk. Do you have right now a lot of tourists in Egypt, or it's not the season? The war in Iran with Israel Okay. is not good now for tourists. Okay. Egypt now not have traffic in the airport. But it's not any problem, not dangerous in Egypt? No. It's nothing Egypt happens, is right? very safe. Yeah, Egypt is very safe. Egypt is very safe 24 hours all the time. Okay. Egypt is very strong there. My army is very strong. Ah, It's very safety. okay. Yes, you know, All the air, all the land, everything in Egypt is very safe. okay. Yes, I have a lot of friends and families. Everybody tells me now it's not safe to go in Egypt. It's war in Iran, you know. And I say, you know what? You know, I'm going anywhere. I'm going anywhere. you know in Egypt, yeah? Yeah. Everything in Egypt is very safety. You see, Yes, but Egypt is far away from Iran. yeah. And my army is very strong. Okay. Any people don't touch Egypt. Okay. Na, gyerekek, hát akkor Egyiptom még most is biztonságos. Hiába van a szomszédban háború, itt még mindig biztonságos utazni. And my president is very good man. Okay. Fattah el-Sisi. Ezek szerint imádják az elnöküket is. Én szeretek vezetni, meg tudok is vezetni, bazd meg, de én itt nem mennék kormány mögé. Azt tudni. Ez külön tudománya, hogy ahogy itt vezetnek ezek. Now it's Ramadan, right? Yeah, Ramadan for Muslim, yeah. Okay. But next week it's over. It's the last day. The week, yeah. Okay. And how it's the by the Ramadan? When it's over, do you make a big party? Do you make some? Last Ramadan is big salah for first day Okay. الفطر عيد الفطر المبارك. Ezt valaki majd fordítsa le. Is 3 days. Oh, This is a big mosque. it's really nice. بالعربي, yeah. It's really very nice. Gyönyörű mecset, világítva, gyönyörű szép is. This is big library for Muslim. الأزهر الشريف. Ez is valami nagy épület. Ez is gyönyörű. Azt, hogy pontosan mi, azt nem értettem. De gyönyörű. Itt meg az egyiptomi első osztály. Gyerekek, ezt nézzétek!
adja annyira vissza. Ez nagyon durva. Este hány óra van? This is cemetery for Muslim. Cemetery? Cemetery. Oké. Este fél 9 van. Itt zajlik az élet. Egypt, not only Muslim. Egypt. Yes, I know, I heard. Christian. Yes, I heard about. And all the people in Egypt is one hand is present. No Okay. problem. Oké. Csávókámnak a lámpája nem ég. Minek az? Se elől, se hátul, az meg. Azt megy az autópályán. Beszarog az ki. Mi a másik? Annak sincs lámpája, az minek? A lámpa nem kell. Hát ez nagyon durva. Robi, mi a véleményed eddig? Igen, nekem is. Eddig nekem is bejön. Igen. Igen. Kíváncsi vagyok, mikor megérkezünk ott a hotelnél, ott milyen lesz. Majd meg hónap. Hogy? Nyilván, valamit kell kajálni, én is vagyok. Az a, mi volt az polenta, meg mi volt az? Marha pörkölt. Az enyémben volt ananász, bazd meg. Az enyémben is volt gátalom, de az enyémben volt egy darab ananász is. Én néztem, hogy mi az az. Ez nem Dacia, Renault. De Renault, Locos, Peugeot. De ezek azért a másnak se ég a lámpája. Annak sötétbe, bazd meg. Az autópályán azt a lámpa nem ég rajta le. De minek? Ezt nézhetek. Se elő, se hátul, bazd meg. Este sötétbe. Nem ilyen a lámpa, nem kell lámpa. Ki van világítva, az még oda van, bazd meg. Ez a másiknak, annak sincs. Ezt se használjuk, se elő, se hátul, bazd meg. De elől igen, elől működött. Which one is the big one? This is Mosque King Muhammad Ali. Okay. And this is Coastal Sultan Salah ad-Din. Na hát 80 euróé, bocsánat, 80 dolláré fejenként ezt a szobát kaptuk egy hétre. Szerintem teljesen vállalható. Tök egyszerű, tiszta. Most 80 dolláré szerintem ez egy hétre reggelivel együtt, ez szerintem ez simán vállalható. Mondjuk a fürdőszobával villanyunk az... Hoppá, na. Zuhanyzó. Kell képzelni a török között. Ott van az ágyú. Nem egy luxus, viszont 80 dolláré szerintem ez tökéletes. Így néz ki a szállásunk egy hétre. Itt Egyiptomba, Kairóba. Itt zajlik az élet keményen. Itt a hotelünk. Na zsáljunk!
Jönnek a vitézek lováton. Néni. Tuk-tuk. Azt a mindenit, baszki. Azt a mindenit. A piramisok szomszédjában. Ilyet bazd meg. Tényleg. Olyan, hogy jön a másik baszki. Eléggé szél van. Ez itt a hentes. Hova? Nem akarsz fodrászhoz menni? Festessem meg tincsekkel. Tincseltesd meg! Vannak itt támszagok. Nem is olyan kicsit. Valamit kéne kajáljunk, nem? Hát nem tudom, hogy fogalmam nincs. Valamit kapunk. Lássuk itt mi van. Ahogy nem a legelső idő. Lássuk itt mi van. Ez micsoda? Hello. What is this? This is salad. Aubergine. Aubergine. Okay. And this? You want this? Yes. Is that hummus? What is that? Aubergine and sauce tahino. Aubergine. And sauce tahino. Okay. Hummus. Ez... Hogy mondják aubergine magyarul? Padlizsán cream. And hummus. Hummus. Okay. Do you want sandwich? No, thank you. Maybe later. Or tomorrow. Welcome. At any time. And this is? Potato. Potato with eggs. Okay. This oil. Thank you. Na, padlizsánkrém, mi is szoktuk csinálni, csak mi majonézzel csináljuk, ők meg humusszal. Itt vagyunk a főúton. Menjünk arra? Menjünk arra. Menjünk erre, nekem mindegy. Tuk-tuk. Ez a helyi kenyér. Ez a pita. Jól néz ki, csak ki tudja, mikor volt sülve. Thank you brother. Szuvenír. Ezt majd veszünk majd valamelyik nap. Szuvenírt is. Jöttünk a hoteltől pár méterre, már letámadtak. Thank you. Thank you. Már letámadtak. Mango coffee. Thank you. Mindenhol be akarnak hívni, mindenhol akarnak adni valamit. Nyilvánvaló. Erre számítottunk, úgyhogy erre készültünk rendesen. De azért valamit kéne kajálni, mert éhesek vagyunk. Telefonos. Vizet kéne venni, Robi, mindenképp. Jaj, amikor jövünk vissza, veszünk vizet. De az
itt is vannak, ne cipeljük messziről. Figyelj. Halló, halló. No, Hungary. Magyar. Köszönöm, köszönöm. Thank you. Itt a gyerek kéreget, bazd meg. انت بطلب ايجيبشن Thank you, bro. بس only 1 euro please. Mennyit jöttünk? 50 métert? Ez volt a negyedik? Amelyik letámadott. A negyedik kéregető támad le 50 méteren belül, úgyhogy... Amúgy vannak rajtunk kívül is még turisták. Biztos, hogy angolok, rövidnadrágban, rajtam meg van Jackie, az meg. Ő meg rövidnadrágban. Ilyen akarok menni. Egy ilyet kipróbálunk. Ha már arra menjünk. Egy ilyen helyi járatot majd kipróbálunk valamelyik nap. Kipróbáljuk az ilyen helyi járatokat is, meg a tuk-tukot, ha már itt vagyunk. Azt a mindenit. Ez nagyon durva. Nincs felt a lámpa, bazd meg. Az ajtó nyitva. Másik lóg ki a buszból. Hú, geci. Ez nagyon durva. Ezt nézzétek. Ezt nézzétek. Ez bevállalod, Robi? Egy ilyen bevállalsz? Hány az egész? Itt mindjárt elütnek. Hát ez nagyon durva. Azt nézzétek, mi jön itt. Itt a másik. Azt a mindenit vazd. Csávokám megaludt. Mindjárt nekem tolja. Hát ez durva. Eszünk itt egy pizzát, valami? Ja, pizza, oké. Eszünk a pizzát? Rendelünk egy. Eszünk a pizzát? Teszünk egyet, vagy egy elég? Kettőnek. Hát egy kicsit fejenként, nem? Jön. Romano cheese pizza, chicken pizza. Nekem egy Doppi, mushroom pizza. Én eszek egy ilyen. Vegetables. Én veszek egy... Mi van még? Fordítva. Hot dog, nem kell milyen tényleg egy pizzát. Ja. Shrimp. Van nekem egy sima szalámis pizza. Vegetable pizza? Vegetable pizza, medium, large. Medium. Okay. And for me, salami pizza, please. Salami pizza, Yes. medium, large. Medium. Beef. Medium. Medium, thank you.